Támogatunk a Hybrid Suzuki otthona. Suzuki Barta, a garancia. A műsor támogatója a Lumár Autó és épületfóliák. Támogatunk az új SsangYong Korando forgalmazója a Fabian Autó. Támogatunk az egyéni dioptriás munkavédelmi szemüvegek forgalmazója a Rapidus Optika. Hölgyeim és uraim, ha minket vártak, hát itt vagyunk. Kezdődik a rendhagyó autós műsor. A Sportvárda stúdióban már várja önöket a műsorvezető, Tordai István. Üdvözletünk a stúdióban Erdőhegyi Brigitta és Sütő Enikő. Mi újság, lányok? Örülünk, hogy itt vagyunk. Mindenkit üdvözlünk. Igen, a hűséges nézőinket. Mind a hármat. Van az több is, István. Öt. Kezdhetünk? Dél-koreai automárka, nem Hyundai, nem SsangYong, hanem... Naragudj, már a SsangYong-gal is valámentél. Ez biztos, Kim Ir-sen. Ki a fene gondolná, hogy mi jön, nem? Hát nem, nem tudjuk. Ez a Kia e-Niro, ami egy teljes értékű családi autó, a megszokotthoz képest azzal az aprócskának nem bevezhető különbséggel, hogy korszerű személygépjárművünk elektromos. Ennek ellenére vagy emellett ez továbbra is egy teljes értékű családi autó, ugyanis az elektromos autókkal kapcsolatban felmerülő negatívumokra elég határozott választ ad. Mennyit tud elmenni? Ez itt a nagy kérdés. Ha teljesen feltöltöttük és nagyon elvetemülten használjuk, 300 kilométert biztosan. Hogyha normálisan használjuk, akkor 455 kilométert, ha pedig nagyon figyelünk, például autópályán 110-zel megyünk, akkor talán az 500 kilométer is meg lesz. Hasonlításképpen a benzines SsangYong Korando szintén 500 kilométert tud megtenni teli tankkal, tehát ez az elektromos Kia hozza azt, amit a benzines autók, de azért vannak különbségek. Esetünkben benzin helyett áramot tankolunk, ezért a menet közbeni károsanyag kibocsátásunk nulla. Viszont amíg egy tankolás nagyjából 5 perc, addig az e-Niro töltése áramellátástól függően 45 perctől 10 óráig is eltarthat. A másik nagy különbség a gyorsulás. A benzines autókkal ellentétben itt azonnal történik minden. Vagyis, ha egy benzines autónál rálépünk a gázra, akkor valamennyi időnek el kell telnie ahhoz, hogy elérjük a maximális nyomatékot. Itt pedig, ahogy lenyomjuk a pedált, a maximális nyomaték azonnal beköszön. Olyan, lámpától lámpáig nem ellenfele a benzines autó az elektromosnak, mert ez egyből kilő. Van 204 lovunk, meg 395 Nm-ünk. 0-ról 100-ra 7,6 másodperc a végsebessége, 167 km/h. Kevés? Szerintem nem, de egyébként meg tök mindegy, mert 130 fölött jön a büntetés. Bizony. Az e-Niro egy tisztességes méretű autó, 4, de talán 5 személy is elfér benne, és a csomagtere is becsületes. A 455 kilós akupakkot az aljába rejtették. Már ha valaki keresné, ott van. Az anyagok minősége és az összeszerelés korrekt. Semmilyen hátrányban sincs a benzines konkurenciával szemben. Kellemes a vezetése, szépen rugózik és kanyarodik, nem érezni azt, hogy 1,7 tonna a súlya. A motorfék erősségét állíthatjuk a kormány mögötti fülekkel, és minél erősebbre állítjuk, annál több energiát szed össze és tölti az akkumulátorba. Az egypedálos vezetés úgy néz ki, hogy nem használjuk a fékpedált, hanem benyomjuk a baloldali kis fülecskét, és lassul a kocsi. Annyira erős lesz a motorfék, hogy meg is állítja.
Ha azt nézzük, hogy például egy benzines Suzuki SX4 S-Cross 5,3 milliótól indul, az Enyro pedig kisebb akkumulátorkapacitással és állami támogatással 8,4-től, akkor el kell gondolkodnunk azon, hogy mennyit is ér valójában az emberiségnek a környezetvédelem. Záró gondolat következik, a Kia Enyro egy nagyszerű, teljes értékű elektromos családi autó, amely megállja a helyét a benzines konkurenciával szemben. Záró gondolatot hallottunk. Most pedig szerviz rovatunk következik. Reklám a 70-es évekből. Hát miért baj? De jó volt. A rovat támogatója a Car Guarantee. Garancia új és használt autóra egyaránt. A használt autó vásárlás elengedhetetlen kellékei, pénz, ennél persze több, és ez. Hogy mi ez? Ez az, ami meg fog bennünket óvni egy kilátástalan ráfizetéstől. Mi ez? Ez egy úgynevezett állapotfelmérő lap. Ezzel próbáljuk igazolni a vevő számára, hogy az autó milyen állapotban van, és esetleges hibákat föltárni, hogy a későbbi javítás milyen költségekkel jár, és úgymond ezt le tudja alkotni esetleg a vételárból. Jó esetben próbaút idején, amikor ide hozza az ügyfél az autót, akkor ugye a menetpróba megvolt, tehát tud panaszkodni esetleg zajra, motorrángatásra, egyéb problémákra, tehát ugye ez meg kiindulás alapnak jó. Az ettől ugye tartalmazhat rejtett hibákat még a dolog, ezért nem árt megemelni az autót, átnézni, fékek, világítás, klíma hogy működik, fékcsövek, előszeretek horodálódnak, és ez mind-mind azért határozottan költségeket számít egy használt autónál, és nem jó azt kifizetni, hogyha megvette az ember. Tehát itt lépésről lépésre le van írva, hogy nektek mit kell átvizsgálni. Hogyha ezt átvizsgáltátok, akkor az autó nagy valószínűséggel jó. Az autó állapotát tudjuk felmérni, a rejtett hibákat nem látjuk, de kiindulásabbnak szintén csak jó, és ezáltal az ügyfél későbbi költségeitől meg tudjuk kímélni. Magyarul, hogyha veszünk egy használt autót, akkor előtte vizsgáltassuk át. Szót kér a rendőrség. A későbbi meglepetések elkerülése érdekében a vásárlás előtt minden esetben vizsgáltassuk át a gépjármű műszaki állapotát. Ne sajnáljuk a ráfordított időt az autó műszaki állapotának átvizsgálására. A biztonságos közlekedés alapja a megfelelő műszaki állapotú jármű. Vezessünk óvatosan! A rovat támogatója a Car Guarantee. Garancia új és használt autóra egyaránt. A vírushelyzet miatt hát elég régóta nem tudtunk Csodaverde rovatot forgatni, éppen ezért jöjjön most ismét... Dalma Csodaverde napja. Every single day I will love you more. Noémi, Dalma, Attila, ez pedig a Ferrari 458 Italia. Mit szólsz hozzá, Dalma? Nagyon-nagyon-nagyon szép. Piros. Egyik kedvenc színem. A piros? Igen, a kék meg a piros. Vezetél már Ferrarit? Még nem. Oh. Ez úgy kimaradt az életem. Ezt most hallottad, ugye? Igen, teljesen. Nagyon erős autó is, Attila, nem ért hozzá. Hát, illetve most hozzáértem, de nem úgy nem értek hozzá. Tehát ezt nem tudta kihagyni. De van benne porralótó egyébként, tehát rögtön a lábán. Az van, az kell, igen. Börtokba. Melyik a kedvenc autód? Autóm kedvenc? Hát, amelyik gyors, meg aminek le lehet így húzni a tetejét. Mi lesz ma itt, Noémi? Dalma ki fogja próbálni Attilával ezt a gyönyörű autót a pályán. Szóljál, hogyha hangos. Gyorsulhatunk egyet? Vagy ne? Persze. Na, hát a fél, oszta! Oszta! Wow. Jó megy ez. Hát még nem mentem ilyen gyorsan szerintem életembe. Az egyenesbe azért könnyebb, mert a kanyarba ez olyan erős ez a kocsi, hogy a kanyarba itt nagyobb gázt adok, akkor kipöröghet a hátulja. Inkább beállunk egyenesbe, nézd. És most mehet? Igen. Bassza! Ezt élvezem. Akkor jó. Na, milyen volt? Nagyon, nagyon jó. Élveztem nagyon. Ugye? Hogy mégis tudok Ferrarit vezetni. Attila, mond egy poént nekünk a végére, biztonság kedvéért. Fúha, nem készültem. Hát, mindig van egy poénod. Hát van, de most nincs, mert arra koncentráltam, hogy az almalevet egy jó kulacsból tud majd elfogyasztani, ezért hoztam egy kulacsot. Sajnos nem piros és nem kék. Add át akkor. Isten, Isten.
egészséged. Ide rakom, mert még kapsz csomó ajándékot, így itt fognak csodálkozni. Azt nagyon szépen köszönöm. Ne viccel. Mami, ajándékokat is ide teszem, jó? Jaj, nagyon szépen köszönöm, tényleg. Édesség! És sok-sok játék ebben. Borul itt már minden. Így. Szerintem Attilának azért megvan még a mi a helyzet poénja, azt el fogja sütni, és próbáljuk meg együtt nevetni rajta, hogy ne égjen be. Tehát, mi a helyzet? Hát a helyzet az 5 méterre a kapussal szemben védő nélkül. Az például egy nagy helyzet. Jó volt, nem? Érted? Az a baj, nem annyira értek a focihoz. Nem baj, ő sem. Ennyi volt már a Dalma, Csodaverda a napja. Integessünk! Ne menjenek messzire, hamarosan jövünk a második részre. Hamarosan? Oké? Okay. Ne menjenek messzire, hamarosan jövünk a második részre. Újra itt vagyunk a stúdióban Erdőhegyi Brigitta és Sütő Enikő, én Tordai István vagyok, Enikő pedig ragaszkodott hozzá, hogy a következő bejátszót ő konferálhassa fel. A következő bejátszó következik. Enikő ahhoz is ragaszkodott, hogy valamilyen frappánsabb felvezetése legyen. És hogy rájöjjünk, hogy mi fog jönni. Ja, ugye kíváncsiak rá, hogy mi fog jönni. Akkor ne menjenek el, mert következik... Fogalmad. Fogalmad. Nincs, hát erre viszont már izguljunk együtt. A cuki csajos Honda elvel megyünk éppen arrébb, Sing Vicky vezet, az élet szép és káros anyag kibocsátásmentes. Kérdezésén válaszolok. Na az első kérdésem az az, hogy hova tűnt a visszapillantó tükör, meg egyáltalán? Visszapillantó tükör van, csak kamerák helyettesítik. Ja, hogy ez az? Igen. Hát ez őrület! Ami feltűnik, hogy tök tágas itt belül. Igen. Hogy ő egy négyszemélyes vagy kétszemélyes autó? Én azt mondom, hogy kétszemélyes, de hogyha nagyon muszáj, akkor beleférnek négyen is, és nem fognak összeveszni egy hosszabb út alkalmával. Nagyon szép ez a fa belső, ez nagyon-nagyon tetszik, olyan elegáns külsőt ad neki, meg ő itt mi? Már hogy érted? Ez a panel, ez a felület, olyan, mint egy ilyen mobiltelefonnak a háttérképe, gondolom, ezt akkor így választhatod, hogy milyen színű legyen, persze. Meg hát ez full menő. Nagyon könnyen kanyarodik, és nagyon könnyen gyorsul. Ez általános az elektromos autóknál, vagy ő kifejezetten egy ilyen kis fürge fajta? Sok kérdés egyszerre, szétbontanám engedelmeddel. Azért kanyarodik könnyen, mert az akkumulátor lent van a padlóban, tehát a súlypontja lent van, és 50-50%-os a súlyelosztása. Tehát 50% jut az első, 50% pedig a hátsó kerekekre. Kint vannak a kerekek az autó szélein, és pici. Aha. A másik pedig azért érzed az elektromos autót gyorsabbnak, mint a hagyományos, mert igen, itt nagyon... van egy úgynevezett azonnali nyomaték. Az azonnali nyomatéknak az a lényege, hogy amíg egy benzines vagy dízel autónál rálépsz a pedálra, és kicsit vársz, utána indul meg, itt... Egyenes, ahogy rátaposol a pedálra, abban a pillanatban beköszön a totális nyomaték, és már gyorsulsz. És már gyorsulsz. Lehet azt tudni, hogy ő mondjuk egy tankolással mennyi ideig, vagy hány kilométert megy el? Ez egy városi kis autó, és olyan 200 kilométert tud megtenni egy teljes töltéssel. 200. Hát az akkor igen, ez város. Mennyi idő alatt töltődik fel? Otthoni fali töltővel 4 óra, villám töltővel pedig fél óra alatt lehet 80%-a tölteni.
Ezt muszáj megkérdeznem, hogy mennyibe kerül egy ilyen autó. Az innováció nem olcsó. Igen. 11 milliótól indul felfelé. Hát tudom, hogy egyelőre még nem lesz ilyen kis szép kék kis Honda. Az elektromos autók ennyibe kerülnek. Igen, igen. Anya, vegyük egy macskát. Nem veszünk, mert telekakálja a szobát. Akkor vegyünk egy medvét. Akkor meg mi fogjuk telekakálni? Ó. Kétféle Honda létezik. Van a 136 és a 154 lóerős. Az egyik 8,3, a másik pedig 9 másodperc alatt éri el a 100-at. Az nem olyan veszett adat, de nézd meg, nulla. Na, erre kíváncsi vagyok. És a kis hangja, mint egy repülő. Az elején. Aha, nagyon, nagyon meg. Megindul, igen. A világ legdrágább autói, azok újak, vagy régiek? Régiek. Hát vagy nagyon régi. És azok befektetésnek veszik, és azok mennek fel, azok az árak, úgy hát tudom. 1962-es Ferrari, 9,8 milliárd forint. Micsoda? 9,8 milliárd? Ha. Hát ez nagyon kell szeretni ezt az autót. Ha én madár volnék, örökké a felhők közt szállonganék. Ha festő volnék, egyebet sem, csupán felhőket festenék. Üdvözlet Meseországból! Olyan szép ez a sportkocsi, mint egy menyasszony fájtla, mi pedig üzembiztosan rontjuk az összképet Varvasovszky Jánossal. Jaguar XK140 MC Roadster. A 140-es azt jelenti, hogy 140 mérföld per órával képes menni, ami olyan 224 km per óra. Nyolc és fél másodperc alatt éri el a 100-at, ami annak idején nagyon jónak számított, és talán még most is. Hát bizony, hogy jónak számított, hiszen 1956-ról beszélünk, egy 3,5 literes motorral azért 210 felett menni, illetve 10 másodperc alatt gyorsulni 100-ra, ez le a kalappan. Mai szemmel nézve egy féltett kincs, egy csodálatos ékszer, de ez nem volt mindig így. Ugyanis ezzel a gyönyörű autóval versenyeken indultak, például a Le Mans-i versenyen, ahol 24 órán keresztül taposták szerencsétlennek a lelkét. Ezt nem tudom elképzelni. Ezeket széria autóként lehetett megvenni egy kereskedésben, és széria autóval versenyeztek a Le Mans-i pályákon. És ahol például az ezüstnyíl, ugye a Mercedes-nek az ezüstnyíl egy nagyon spécizett autó volt már akkor is, és ezekkel az autókkal megverték az összes ilyen speciálisan felkészített versenyautót. Ezek a kicsike szélvédők ugyan szépek, de nem sokat érnek. Ennek egy olyan funkciója volt, ha például elkaptál egy esőt, akkor nem teljesen a fejedre jött, vagy egy dongó jön, akkor nem átütötte a fejedet. Hát megpattan a dongó, aztán utána ült egy olyan. Where to begin? Got time on my hands. When you're in love, time moves too fast. Meglehetősen kevés ideig, 1954-től 57-ig gyártották. Drágának tűnik, az is. Ez nem drága ez az autó, hanem ez nagyon drága, ez az 100 millió forintot ér per pillanat. Az tényleg sok. De ez drágább lesz, évről évre. Mert ebből már több nem lesz, hanem egyre kevesebb, illetve ami van, az már nem eladó. Illetve van az a pénz, amiért eladó, de az már nagyon sok pénz. Mi
Miért nem gyártanak már ilyen szép autókat? Mert a fogyasztói társadalom nem erre van berendezkedve. Ott az a lényeg, hogy 3 év múlva már elavult legyen, minden évben új típust hozzanak ki, és lehetőleg a szervizköltség az jó magas legyen. Ezeknél az autóknál nem volt szempont, hogy mondjuk egy kilincs mennyibe kerül, persze ezen nincs is kilincs, vagy mennyibe kerül egy kormány, ennek olyannak kellett lenni, amilyet a tervező elképzelt. Elképzelte, hogy ilyen lesz a műszerfal, ilyen lesz ez a része, az a része, és az amennyibe került, annyiba került, legyártották. Most egy több milliós példányszámnál már az is számít, hogyha 2 grammal nehezebb egy kilincs. Tehát sarkosan és tömören fogalmazva a globalizáció miatt. Ez így van. Nem lesz ilyen szép autó már soha többé. Lesznek szép autók, de ilyen szépek nem lesznek. Igazi sportkocsi, közvetlen kapcsolatban vagyunk a környezetünkkel, érezzük annak minden rezdülését, és ez jó. A kicsike Triumph Spitfire, amit korábban kipróbáltunk Jánossal, és szintén egy angol sportkocsi, ehhez képest egy idegbeteg. Ezzel az autóval leginkább vonulni kell, mint sem izzadságszagúan támadni. 3500 köbcentis, soros 6-hengeres, bársonyos hangú, gyönyörű járású motor. Hány lovas? 210 lóerő. Hát elég derék. Hát, az nagyon-nagyon derék. Ugye 56-ot írunk, ezt nehogy elfelejtsük. Szoktál ezzel hódítani itt Soroksáron? Nem az enyém az autó, egy nagyon kedves barátom. Hódítanál ezzel itt Soroksáron? Nem hódítanék, soha nem hódítok autóval. Sármommal hódítok, mint tudod jól. Ti szívesen ülnétek egy versenyautóban, miközben az padlógázon csúszik és füstöl? Hát ez a kombó, ez nem annyira szimpatikus most, amit elmondtál. Nem. Én ültem. Mibe? Versenyautóba. De nem engedtem, hogy olyan gyorsan menjenek. Igen. De jó helyen végezhettetek a versenyben. Bimbo József és az ő rettenetes autója, József mellett pedig Ruzsina, aki azt szeretné, hogy József vigye el egy körre. Jól mondom? Jó, igen. Már párszor voltam versenyen nézni, úgyhogy most szeretném ki is próbálni. Nem félsz? Egy icipicit. De az adrenalin szeretem, úgyhogy nem lesz gond szerintem. Milyen a kocsid? Nagyon erős. Köszönjük. Akaratos. Akaratos. Tehát milyen? Egy igazi szörny. Tavaly milyen volt, és most milyen lett? Úgy hasonlítanám, mint egy Trabant és egy Lada körülbelül. Cseréltünk rajta injektorokat, kábelköteget, egy új turbót kapott és egy motorsportos váltót. Most 638 ló és 840 Nm. Elég kemény. Ehhez képest hány kiló? 1160 kiló. Csak hasonlításképpen, ha lenne tapadás, akkor mennyi idő alatt érnél 100-ra? Körülbelül szerintem ilyen 3 másodperc lehetne. Ferrari szint. BMW E30-ból indult a karosszérián, amin a karosszériaelemeket lecseréltük üvegszálassal. Kapott egy GTR idomszettet a súlykönnyítés miatt. A hátulja C-oszoptól le van vágva az esetleges sérülések miatt, hogyha falban érkezünk egy kicsit, akkor ne térítsen ki a szögre. Hallottad? Ha falba érkezünk, igen hallottam. Tehát, hogyha elhagyjátok a hátulját, akkor is a szög még mindig meg lesz. Ha egy nő lefogy, akkor szerelmes, ha felszed néhány kilót, akkor boldog, hogyha pedig bekapcsolja az ablaktörlőt, akkor balra akar menni, ez igaz? Hát az első kettővel talán egyet értek, de az ablaktörlővel nem. Jó vezet? Egy jó vezet? Szerintem igen. Erősebb az autód, mint volt? Igen. Tavaly évben olyan 550 lóerő lehetett, most 640 ló és 840 newton. De jól, nem tudnám, hogy ez mit jelent. Nem itt kellett volna? Ez lesz az 5. éve. Kicsit, mint a csúsztak.
a vizes a pálya, mert jobban csúszik, vagy inkább a szárazabb? Nem, ez a legrosszabb, amikor félig vizes, félig száraz, kiszámíthatatlan. Nagyobb nem. Igazából itt a célegyenesbe belepördültem egyszer a falba, de azt én szerencsésen megúsztam. Milyen volt a buli? Hú, hát nagyon jó, azért egy kicsit ijesztő volt így a kanyarokban belefékezés szempontjából, illetve elég pindurka vagyok, tehát a székben így jobbra-balra ugráltam, de jó volt. Remélem, tetszett. Igen, és remélem, hogy még lesz alkalmam menni. Mindenféleképpen. Ezt örömmel hallom. Józsi, akkor ügyes volt. Jó volt, igen, nagyon jó volt. Beülnél máskor is? Egyértelműen. Szerettek focizni? Igen. Ezt most komolyan mondod? Én imádok focizni. Úgy megnézném, hogy a Zenikő focizik. És hogy lássangozó? Hát dekázni is tudok, meg nagyon jól. Én szeretem focizni. Mennyit tudsz dekázni? Hát négyet. Tudod, mi az a les? A legváratlanabb pillanatokban mindig fújtak egy lest, amikor néztem mondjuk egy meccset. De... A galádok. Úti célunk Tápió Györgye. A kedves község Budapesttől 100 kilométerre fekszik, mint az egyik legvégső pest-megyei település. Számos nevezetességről ismerszik meg, de minket most csak egy érdekel. A focipálya. Lola és Erdőhegyi Brigi. Megyünk focizni vidékre. Örülsz? Úgy érzem, hogy most itt lehet rosszalkodni. Lehet? Rúgd ágyékon a férfiakat, az idegesíteni fogja őket hibben. Fociztál már valaha? Soha. A vidéki labdarúgás eszenciája, hogy szeretetből van. Alulról építkezik és fel magaslatokba, vagy megáll ugyanott, ahol van, de szeretik. Köszöntök mindenkit az edzésen! Indulhat a követelő! Nagyon jó volt! Kurva, én beleéltem magam! Nem hiszem. És a mellé lépek. Jaj! Alakulj, csak evezel a kezeddel. Jó, hogy ezt megcsinálja? Igen. Jó. Keménye! Ja, hogy ez gyorsan kell? Az imént szinte szökeltél, no, mint amikor a fürdőszobában no csúszik a csempe. Érdünket! Következzék néhány érzéki kép a vidéki foci szentélyéről. Where to begin? Got time on my hands. When you're in love. Te vezesd a labdát, mehetsz is. Nagyszerű. És a lövés. Közelebb kell vinni. Következő. Nem les. Passzold ide. Nagyszerű. De abban a szempontból jó, hogy színt vittek itt a Györgyei sport sporttal kapcsolatos létesítményekkel kapcsolatba. Szint vittek ez bele. Milyen mondat volt. Jó, bocsi, akár utam. Si tu voulais, le printemps serait nous. Et si je pouvais, je changerais le monde autour de moi. Visszapassz! Egy megoldás marad. Az ágyékon rúgás.
Ágyékorúgás. Mondjuk ők se figyelnek arra, hogy felrúgnak-e. Pontosan ezért. Amúgy. Jó? Azt mondták, hogy vidéken vagyok és ez van. Vagy van még egy, van még egy. Komolyan. Van még egy. A nyomulás. Az még. Oda mész hozzá. Ezt a kettőt tessék. Enyém a következő passz. Na, hagyd nézzük, gyerünk. De én nem akarom ágyékorúgni. Akkor udvarolj, majd utána ágyékorúgod. Melyik a mi kapunk? Többet kell mozogni! Gyerünk! Azt mondták, hogy zavarjalak. Látom, mennyivel kedvesen? Eldobta a virágot. Akkor rúgd ágyékot. Mm. Soha többé foci? Ezt most nem tudom megítélni. Ha nem muszáj, akkor szerintem nem. Én jól szórakoztam. Azt az, hogy a többiek ez alatt hogy érezték magunkat, az nem az én dolgom. Voltak jó mozdulataid. Fineszes megoldásai, mondjuk úgy. Határozottan. Ezt a szót kerestem. Hamarosan jövünk a harmadik résszel. Ezért maradjanak itt. Itt. Velünk. Üdvözletünk ismét, a stúdióban Erdőhegyi Brigitta és Sütő Enikő, én Tordai István vagyok. Folytassuk onnan, ahol... Abba hagytuk. Mennyit fogyaszt szerintetek egy Ferrari? Szerintem horribilisan sokat. Kb. Ez mire kell mérni, havonta vagy? Havonta mennyit, igen. De most olyan kilométerre vagy? Hogy mérik? Hát 100 kilométerre mennyit fogyaszt egy autó? Hát mondjuk... 15-20? Az lehet? Igen. Ha nyomjuk, akkor 30. Ferrari 488 GTB. Tűzpiros ruhájában pompázó, temperamentumos olasz alkalmi partnerünk a Ferrari 458 utódja, és bár külsőre hasonlít rá, de nagyon sokban különbözik tőle. A legfőbb különbség itt van mögöttem. A 458-asban 4500 köbcentis szívó V8-as volt, a 488-as közepén pedig 3902 köbcentis szintén V8-as kiabál. Vagyis kisebb lett a motor, de mégis sokkal erősebb. A teljesítmény növekedést kettő darab turbónak köszönhetjük, melyekre nem a puszló erők, hanem a káros anyagkibocsátás csökkentése miatt volt szükség. A 488-as széndioxid kibocsátása 260 g per kilométer lett, ami 47 g per kilométerrel kevesebb, mint a 458-asé. Fogyasztása a Ferrari szerint 11,4 százon, ami valószínűleg tartható is, ha nem megyünk sehova. Ha igen, akkor 15. Ha nyomjuk, akkor pedig sokkal több, olyan 30. De a szándék? A szándék az dicséretes. Egy átlagos autó, például a Suzuki Vitara hibrid széndioxid kibocsátása 104 g per kilométer, mivel lényegesen kevesebb a fogyasztása. De attól nem kell tartanunk, hogy a Ferrari fogják a legnagyobb környezeti katasztrófát okozni. Például egy 488-as árából legalább 20 darab Suzuki-t kapunk, ennek az autónak az új ára 100 millió forint. Vannak hibrid Ferrarik, de szerintem azoknál sem a környezetvédelem a cél, hanem sokkal inkább a villanymotor bődületes erejének a kihasználása. Nagyon érzéki. Vagy ahogy mondani szokták, a szerelem örök. Csak a partner változik. Ez esetben sűrűn. Két haver találkozik. Miért vagy szomorú? Lányt akartam, de fiú lett. Ó, a kórházból jössz? Nem. Tájföldről. Ez csak úgy. Olasz barátunk maximális teljesítménye nem kevesebb, mint 670 ló. A nyomaték 760 Nm, ami már 3000-es fordulatnál beköszön. Sokkal erősebb, mint a 458-as, és lényegesen kedvesebb. A körülményekhez folyamatosan alkalmazkodó lengéscsillapítók és a nagyon puhán kapcsolgató dupla kuplungos váltó áldásos tevékenysége nyomán a 488 egy nagyon kellemes, a mindennapokban is használható autó. Már annak, akinek van rá 100 milliója. 3000-es fordulat alatt a motor hangja feletté visszafogott, vagyis igazodik a Ferrari a szomszédainkhoz. Már ha lenne egy ilyen autóm, akkor igazodna a szomszédaimhoz. De nincs. Már nem szomszédaim, mert azok vannak.
ilyen autóm nincs. Sajnos. ...1475 kilós, szünet nélkül ágaskodó lovunk minden szupersportautós erénye mellett igyekszik elég tisztességes luxust adni a gazdag tulajdonosának. Az utastérben prémium anyagok, az ülések pedig megérdemelnének egy külön termékdíjat. Mint a Ferrarikba általában, belé is szorult egy kis nőiesség, csak most éppen gyantázzák a bikini vonalát, és ezért kiabál. Kényelem és kedvesség. Ezek addig vannak velünk, amíg át nem lépjük a 3000-es fordulatot. Ha ez megtörtént, akkor azzá válik, amire teremtették. Szupersportautó lesz belőle. Három másodperc alatt éri el a százat, 8,3 alatt a 200-at. A végsebessége 3.30. Nincs szünet, meg megtorpanás, végig csodálatosan húz. És nagyon szép a hangja. Mit is tudnék mondani? A rossz az nem ilyen. Tehát ez jó. A részfúvó zenekar basszus részlege rázendített. Végtelenül stabil kanyarban, és bármennyire is nyomjuk, folyamatosan érezzük, hogy ez a gépezet sokkal többlegépes. Ha viszont túltoljuk a bulit, annak jelentős anyagi kár lehet a vége. Az az igazság, hogy ez egy csodálatos alkotás, szürkébb lenne a világ, ha nem lenne. A rovat támogatója a Szelénia motorolajok forgalmazója. Szelénia az olasz autók motorolaja. A lányok olvasgatnak, hírek rovat következik. Neki mélyetek. Én kezemben tartok. Először is egy lóerő magazint, Fantomas. Fantomas. Igen. Egyébként én szerintem nagyon kevesen emlékeznek a Fantomasra. Csak azért is, mert 1955-ös, egyébként maga a film az valamilyen fekete szellem volt, vagy valami ilyesmi, nem tudom, valami ilyesmi déjà vu van. Lényeg az, hogy ez egy Citroën DS19. 18. De ami nekem tetszik, az az, hogy gumilabda volt a gázpedálja. A fékpedálja. Fék. Hát nem azért az egy... nem ugyanaz, de ugyanaz, jól lássuk be. Közel van egymáshoz, de... Közel. Igen, és akkor műanyag volt a teteje. Igen. De egyébként nagyon helyes, és hát, hasonlít kicsit a Citroenekre. Hát mert az? Packard. Na. Ez egy 900, összesen 930 darab készült bele, és nincs két egyforma darab. Nem volt két egyforma darab, és nagyon nagy méretű, egy impozáns méretű amerikai autóról beszélünk. 41-be készült, tehát nagyon sejtettem, álló, hogy valami 30-as évek, és brutálisan nagy, 5 méter, azt mondtad? Több mint 5 méter. Több mint 5 méter. Megjelent a Lucid Motors első autója, Lucid Air néven, 1080 lóerős, háromféle változat van, egy motoros, két motoros, három motoros, elektromos, 728 kilométert mindenféleképpen el tud menni a legnagyobb motoros. 2,5 másodperc alatt van 100-on. Az ára pedig, ugye attól függ, hogy melyik modell, egy vagy kettő vagy három motoros, 30-tól 50 millió forintig terjed. Mit szóltok ti ehhez? Sok. A rovat támogatója a Szelénia motorolajok forgalmazója. Szelénia az olasz autók motorolaja. És akkor most jöjjön, aminek jönnie kell. Mégpedig a szalmakalapos férfi. Hol van az már? Nincs. Mi van helyette? Igen, nagy megtiszteltetés érte a Sportverda mindennél elszántabb stábját, ugyanis felkérést kaptunk egy nemzetközi film elkészítésére. A film hangulatában egy nagyszabású mozifilmet követ, melynek főhősét Ian Fleming író alkotta meg 1953-ban. Az író az azóta világhírűvé vált nevet egy philadelphiai madártani kutatóról kölcsönözte. Az 1962-es Dr. No című filmet 23 követte napjainkig, jelenleg pedig a 25-et, a No Time to Die-t várja az egész világ. Hát igen, a főhős neve James Bond. Tudtam, a Magyarországon elsőként bátor stábunk készíthet kisfilmet egy 007-es történetről.
Ez nagy dolog. Nekünk és talán az országnak is. Megmutatjuk, hogyan készül. A Gödöllői Királyi Kastélyban vagyunk, első jelenetünkben a James Bond lány öltözik és bájolog, mert mint tudjuk, Bond mellett mindig van egy Bond lány. Az elsővel szinte párhuzamosan fog forogni a második jelenet, és mindjárt indulunk is oda, de előtte a nagy kérdés. Ki játszhatja el a brit titkos ügynök 007-es szerepét? Avagy ki lesz a magyar James Bond? A következő jelenetben Bond keresi a James Bond lányt. Novoszádi Zoltán az öltönyök papja, aki biztosította James Bond ruháját. Milyen a James Bond stílus? A James Bond stílus, ami a mindenkori környezeti elváráshoz legjobban integrálja egy alfa hímnek a személyiségét. Ebben megjelenthet a safari, megjelenhet casual, James Bond, akkor is, ha van rajta nyakkendő, akkor is, ha nincs. Ez a produkció a laikusoknak készül. Én úgy gondoltam, hogy számukra csokornyakkendő, koktélmanzsetta, fehéring és fekete öltöny beteljesíti ezt a küldetést. A 007-es produkció talán a legnagyobb európai hagyományokkal, gyökerekkel bíró, ugye igazi brit alkotás. Ezzel párhuzamosan pedig a mi cégünk, ugye a HMD Global pedig jelenleg a legjelentősebb európai mobilgyártó a piacon, úgyhogy szerintem így ez egy tökéletes összhang a két brand között. Ettől függetlenül pedig ugye James Bond produkcióban mindig a legújabb, legfuturisztikusabb kütyüket próbálják behozni a nagy közönség számára. Miért álltatok a kis filmünk mellé? Azt gondolom, hogy minden szempontból ez is erősíti a jelenlétünket, és egy nagyon-nagyon jól összerakott, megfelelő produkciót vártunk tőled, és szerintem ezt is fogjuk kapni. Ez egy többszereplős nagy jelenet a Királyi Kastély nagy termében. Hölgyeim és uraim, a magyar James Bond lány, ha jól tudom, Ursula Andress volt az első. Igen, nagyon-nagyon megtisztelő volt ez a felkérés, és nagyon jól érzem magam ebben a szerepben. Hát megmondom őszintén, hogy szeretek nőiesen kinézni, szeretem sminkelni magam, szeretem ezeket az elegáns dolgokat, de azért a hétköznapokban nem így szoktam kinézni, és nagyon ritkán tudok mondjuk egy ilyen szép ruhában lenni, úgyhogy nagyon jó érzés viselni, és nagyon élvezem ezt a forgatást, úgyhogy egy óriási megtiszteltetés, hogy itt lehetek. Életed történései közül hova tennéd ezt a szerepet? Ezt a szerepet az életem történései közül abszolút az egyik csúcsnak nevezném, mert tényleg hát kevesen mondhatják el, hogy James Bond lányt játszhatnak. Nem csak a film magyar, hanem annak zenéje is, melyet Erdőhegyi Brigitta jazz énekesnő énekel, és részt vett a szerzésben is, ha jól tudom. Hát ez egy csapatmunka volt, de nem én vagyok a dalszerzője, tehát van szövegíró, van nyilván hangszerelő, aki megírta a dalt, de nyilván egy alkotói munka volt, tehát minden nagyon örültem, minden az elképzeléseim szerint, és mesdjén haladt. Nagyon ki vagy öltözve. Hát ez is hozzátartozik ez a történet. Azt is mondhatnám, hogy átlátszik. Nem. Ez egy ékszerruha, de nem látszik. Oké. Okay. A Bond filmeknek mindig is meghatározó elemei voltak az autók, azokon belül is két nagymúltú angol márka, az Aston Martin és a Land Rover. Az angol telepjáró márka több Bond filmben is szerepelt, például a Széria 3-as feltűnt a Halálos Rémületben című filmben, és ha jól tudom, a legújabb Nincs idő meghalniban is ott lesz. A 2015-ös filmben láthattuk a Defender SVX-et. A Quantum Change című filmben feltűnt a Range Rover Sport, és úgy tudom, hogy a Nincs idő meghalniban feltűnik majd a legerősebb Land Rover, a Range Rover SVR, amelyhez volt már szerencsénk.
Ha jók az értesüléseim, a No Time to Dime-ban a Jaguar Land Rover páros az új Defenderre helyezte a hangsúlyt, és ezért hoztuk mi is ezt a filmünkhöz. Egyébként volt már hozzá szerencsénk, egy nagyszerű autó, kényelmes, amellett, hogy terepjáró tudott maradni. Aston Martinokból is sok feltűnt már a James Bond filmekben, ilyen például a nagy klasszikus DB5-ös. Mi azért nem a DB5-öst vagy a DB7-est hoztuk, mert azokba nem igazán férek bele. Egyébként pedig a DB9-es a kedvenc autóm. És ha már választhattam... Engedelmükkel most el is búcsúzom, mert nagyon sokáig fogunk még forgatni. Hát így készül egy nemzetközi kisfilm, és remélem, hogy izgalmas volt, amit láttak. Ja, és még valami. Bond. James Bond. Ennyik voltunk mára, köszönjük, hogy velünk voltak. Ha tetszett, tegyenek így legközelebb is. Új adással hamarosan jövünk. Viszontlátásra. Köszönjük a figyelmet. Minden jót. Támogatunk a Hybrid Suzuki otthona. Suzuki Barta a garancia. A műsor támogatója a Lumár Autó és Épületfóliák. Támogatunk az új SsangYong Korando forgalmazója a Fabian Autó. Támogatunk az egyéni dioptriás munkavédelmi szemüvegek forgalmazója a Rapidus Optika.